Sziasztok, ez itt a Hello Prága, Csehországba utazók YouTube csatornája. Érdekességek, látnivalók, hasznos információk első kézből, innen Prágából, Csehországból, és természetesen magyar nyelven. A mai videó nagyban fog különbözni az eddig megszokottaktól. Hamarosan csatlakozni fogok egy különleges városnézéshez, ami nem Prága szépségeit fogja bemutatni, hanem Prága sötét oldalát. A Prague Ulic nevezetű szervezet néhány kiválasztott és arra alkalmas hajléktalannak ad idegenvezetői munkát. Így segítse őket visszatérni egy esetleges normális élethez. Tehát ezen hajléktalan idegenvezetőknek a dolga nem az, hogy bemutassák Prága szépségét, hanem bemutassák a másik oldalt, amit senki nem akar látni. Lesz szó prostitúcióról, drogról, fertőzésekről, erőszakról, ezért az idegenvezetést csak felnőtteknek ajánlják. Most megyek és csatlakozom ehhez a 2 órás túrához, maradjatok velem a videó végéig, és ha tehetitek már most, iratkozzatok fel a csatornára, nehogy elfelejtsétek. Az idegenvezetés a főpályaudvar elől indul, az itteni park évtizedekig Prága egyik legveszélyesebb része volt, még a 2000-es évek elején sem volt ajánlatos sötétedés után idejönni. A parkot és környékét a köznyelv még ma is csak Sherwoodként emlegeti, utalva az egykori veszélyzónára, amely mára már nem annyira veszélyes, de szépnek még most sem mondható. A képek magukért beszéltek, és azt hiszem most már érthető is, miért van pont itt a találkozó az idegenvezetőnkkel. A rövid bemutatkozás alatt kiderül, Ostravában nőtt fel egy gyermekotthonban, majd egy pékségben dolgozott egészen addig, míg rá nem kapott a kábítószerre. Ezután nagyon hamar elvesztette a munkáját, és férfi prostituálként kereste meg a pénzt a drogra. Egy idő után viszont el kellett hagynia Ostravát, és Prágába jött szerencsét próbálni. De itt nagyon hamar hajléktalan lett, 7 éven keresztül lakott a vasúti sinek alatt. Viszont mondhatni, az utolsó pillanatban sikerült leszoknia a drogról, és már 5 éve nem szerhasználó. Viszont a kábítószernek és a hidak alatt eltöltött éveknek látható nyomai maradtak. Na, elkezdődött a túra, az első megállónk egy ilyen hajléktalan ellátó központ lesz, ahol egyfajta egészségügyi ellátást kapnak a hajléktalanok. Ez itt található a főpályaudvar mellett. Majd ezután valami videókabinba fogunk elmenni, nem nagyon értettem az úriembert, hogy hova, majd meglátjuk. Majd utána megmutatja, hogy hol is lakott 7 éven keresztül a hidak alatt. Na, menjünk! Az első megállónál csak a bejáratig jutottunk el. Mondhatom, szerencsére, és ugyancsak szerencsére a szóváltásból nem lett semmi komolyabb incidens. Veszélyben ugyan nem voltunk, de láthatóan a helyieknek nem tetszett, hogy itt vagyunk. Bent mosdóhelyiségek, tusolók és konyha áll rendelkezésre, illetve, ami fontos, télen meleg helység. Idegenvezetőnk ezután elmondja, nagyon szerencsésnek érzi magát, hogy már nem az utcán, hanem egy munkásszállon tud lakni. Köszönheti ennek a munkának, illetve hogy tud takarítani egy helyen. És hogy milyen helyen takarít, ezt most meg is mutatja nekünk. Ebben az erotikus boltban, ami mindamellett már 1995 óta videókabinokat is üzemeltet a hátsó részben. A hely mindennek mondható, barátságosnak és higiénikusnak, viszont egyáltalán nem. És hogy kik járnak ide? A pályaudvar környéki prostituáltak hozzák ide a kuncsafjaikat. De a hely még ma is csak mint videókabin hirdeti magát. Az itt töltött kb. 20 perc, igen tartalmas volt, azt hiszem egyikünk sem bánja, hogy megyünk is tovább, bár abban nem nagyon bízunk, hogy a következő megálló sokkal vidámabb lesz.
És valóban nem is lett vidámabb. A pályaudvar közvetlen környékét elhagyva a sinek mentén megálltunk egy helyen, ahol hajléktalanok aludtak egy szélcsendes zugban. Eleinte azt gondoltuk, hogy ezek csak pokrócok, de amikor azok megmozdultak, világos lett, hogy itt tényleg emberek alszanak. Az idegenvezetőnk saját történeteit, tapasztalatait meséli el, de közben már megyünk is tovább, hogy megmutassa azt a helyet, ahol több mint 7 évig lakott. Nem kell sokat menni, és a várostól sem távolodunk el. Sőt, ami érdekes, a történelmi belváros csupán egy 10-15 perces sétára van innen. Sötétben a hely még rémisztőbb, erre a környékre egyedül az ember nem jönne. Itt most hajléktalanokkal nem találkoztunk, csupán a hátrahagyott dolgok árulkodnak arról, hogy itt nem sokkal ezelőtt laktak. Idegenvezetőnk szerint hamarosan, mikor melegebb lesz, itt újra lesznek emberek. És sokan lesznek, és a tél beálltáig itt is maradnak. Ebben az átlagember számára láthatatlan világban. Abban a világban, ahol nincsenek törvények, mindennaposok a lopások, erőszakos események, és ahol minden nap a túlélésről szól. A mai túrának vége, nem könnyű bármi lelkesítőt is mondani, túl sokat láttam, túl sokat hallottam a mai este folyamán. Minden esetre, ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, és természetesen, hogyha magyar nyelvű idegenvezetésre van szükségetek Prágában, Csehországban, a lenti linken rendelhettek. Én Prágának csak a szép oldalát fogom megmutatni nektek. Sziasztok, ahoj!